Ha tényleg bukta volt. Ha tudnak el, akkor ütő meghoz. Ha ki nem meghoz, te ütő majd ütő hangod meg. Úgy megbeállnak az sebből ugrott hangod. Azt a kis húzót teszek. Ha, kopó. Én hallottam volna. A gyertek megszoktam. Jó, be. Azzal akarod ütni? A csaj benne van. Mai buszokra teszi. Na, azért mondom. A buszok, mai busz. Ő volt lesz, az a menni, Gyuszi. Ne vegyél fel, mert már nem kellett. Húzom a faszom az egész cigának a szájába, ebbe húzom azt a... Bécsiné? Béci, gyere, szopjál anyádról! Jó, most már főzzetek. Most csak össze kínozom. Ja, csantfogú. Csantfogú. Ja, bejöttök, látod, ott alják.